A képviselőtestület elsőként a helyi építési szabályzat módosításairól döntött. A város főépítészének előterjesztését a testület egyhangulag elfogadta. Egy nagyon érdekes és jó lehetőséggel élt a szümegi képviselőtestület, amikor kihasználta azt a jogi lehetőséget, hogy egy önkormányzat is dönthet arról, hogy kiemelt fejlesztési területeket határoz meg. És ezekhez a területekhez, akárcsak amikor a kormány vagy az országgyűlés dönt ilyenekről, járul egy nagyon előnyös eljárási lehetőség, ami nagyon segíti a területek fejlesztését. Konkrétan a képviselőtestület úgy döntött, hogy az egyik húzó ágazat a turizmus oldalán próbálja segíteni a nagyon erős vállalkozót, a Papimre féle fejlesztést, mégpedig örömteli, hogy a turisztikai fejlesztést egyszerűen kicsinek bizonyította, kicsinek bizonyult a wellness, amit ugye a vállalkozó pályázati lehetőség segítségével is tud fejleszteni, hogyha ezt elfogadja a testület. Szerencsére ezt mondhatom, túl vagyunk rajta, hogy a kezdőkérdés mondta, úgyhogy sikerült az eljárást lefolytatni. Ez a gyorsított eljárás nem volt zökkenőmentes, nyilvánvalóan az eljárásban a gyorsaság miatt is néha egy-egy eljárási vagy pedig szakmai kérdés jobban előtérbe kerül, de alapvetően a fejlesztési célra mindenki egyetértett, úgyhogy tényleg azt kell mondanom, hogy jó érzés volt ebben az egyeztetésben részt venni. Nyilván említeni kell ezen kívül, hogy két másik nagyon izgalmas terület is előtérbe került. Az országban mindenki tudja, hogy az energetika ez egy rettenetesen fontos kérdés, és szerencsére a mi térségünkben is a privát vállalkozók is mozolódnak, és így a Szümegi hegyen egy nagyon komoly napelempark is épül, és ennek a gyorsított átminősítéséhez mindenképp kellett, hogy a testület segítséget nyújtson, és szerencsére a szakhatóságok is ezt támogatták. A harmadik történet az sem kis jelentőségű, bizony emlékeznek a kedves nézők is, hogy nemrég a kórház melletti területen a város sikeresen átadott egy szép új egészségügyi létesítményt, az alapellátásnak a létesítményét, és ennek az ellátási frontnak a növeléséhez, a későbbi fejlesztéséhez, ami szükséges lesz gyerek, fogorvosi és egyéb történetben, szükséges volt az intenzitást megnövelni, ami a 30%-os beépítési 55%-osat jelent. Nálunk pedig szakmailag azt jelentette, hogy a városközpont részeként ezt tudtuk a minősítéssel elérni. Ez azt jelenti, hogy most megint rendben van a helyi építési szabályzatunk, tehát nem akadályoz talán sehol különösen. Annyit lehet mondani még a tisztelt hallgatóknak, nézőknek mondom, hogy a jogszabályok úgy szólnak, hogy 2019 év végéig a teljes felülvizsgálatot el kell végezni a helyi építési szabályzatnak, illetve pontosabban a telepésrendezési eszközöknek. Ebben a kormány támogatást ad, a térképek, digitális adatok ingyenesek, ez nagyon nagy segítség, ez durván 2 milliós nagyságrend, viszont abban is reménykedünk, hogy ezt az eléggé megterhelő költségi és időigényes munkát támogatja a központi kormányzat, ezt talán a következő év elején már fogjuk tudni kezelni. A vagyonrendeletben tartalmi módosítás történt a volt Gálka épület eladhatóságának megteremtése céljából. Ezzel együtt azonban a jegyző tájékoztatása szerint a legutóbbi változtatás utáni időben bekövetkezett vagyonmozgásokat is átvezették. Az ügyrendi bizottság is elfogadásra javasolta a rendelet módosítását, a képviselők pedig jóvá hagyták. Megtörtént az ezévi költségvetés módosítása is, valamint az első fél év gazdálkodásáról szóló beszámoló elfogadása. Döntött a testület a Napfény Segítő Központ szervezeti és működési szabályzatának, valamint szakmai programjának módosítása kapcsán új státusz biztosításáról, mely az óvodai és iskolai szociális tevékenységet fogja erősíteni. Ettől a hónaptól már engedélyezik is a létszámbővítést.
Az óvoda napirendjének tárgyalásakor az Oktatási, Kulturális és Sportbizottság elnöke hangsúlyozta azt a változást, mely szerint az intézményben már ősszel elvégzik az iskolaérettségi vizsgálatokat, s ehhez a feltételeket helyben tudják biztosítani. Az óvoda intézményvezetője köszönetét fejezte ki a képviselőtestületnek az épület korszerűsítéséért, valamint az új óvoda pedagógus státusz biztosításáért. Összességében elmondható, a város vezetésének jóvoltából az óvoda tárgyi és személyi feltételei jelentős mértékben javultak. Az óvoda működését nem csak a város figyeli, hanem a tanfelügyelet is, hangzott el. A vizsgálat által megfogalmazott javaslatok alapján intézkedési terv készült, mely a következő nevelési évek szakmai tevékenységeit meghatározza. Az önkormányzat idén is csatlakozott a Bursa Hungarikához, a felsőfokú oktatási tanulmányaikat folytatókat támogató pályázathoz. A továbbtanuló, rászoruló fiatalokat segítik ezzel a programmal, melyhez az önkormányzat 2 millió forinttal járul hozzá. Kezdeményezte a képviselőtestület a korábban bírósági eljárásban vesztes Infonex Kft.-vel szemben a felszámolási eljárás megindítását, tekintve, hogy a végrehajtás nem járt sikerrel. Az orvosi rendelők építésének megkezdésekor az önkormányzat és a Csolnoki Ferenc Kórház között létrejött megállapodásban vállalt kötelezettség teljesítése megkezdődik a közeljövőben. Ennek megfelelően könnyű szerkezetes épületet biztosít az önkormányzat a kórház portájának és büféjének elhelyezésére. Ennek tervezési feladatairól döntöttek ezen az ülésen. Döntöttek még a képviselőtestület tagjai arról is, hogy az ipari park területén út kialakításához telket vásárolnak, valamint értékbecslést rendeltek meg a már említett Volt Gelka épületével kapcsolatosan. Ezen kívül a bölcsöde fejlesztésének projektjéhez kapcsolódó feladatok elvégzéséről is határozatot hoztak.